90%-ban nullában van. Ez tök jó. Nekem az egyik kollégám mondta, nagy John Deere párti, azt mondta, hogy Attila, addig ne állj meg egy robotnál sem, még nem tudják a 0-1-et. Amelyik egy 0-2 meg fölötte jár, az felejtsd el. Ez viszont nagyon tetszik, hogy többet is fényhatárban a fölvételen belül. Mert én egyetlen fölvet, egy egészséges, nem úgy többet. Ez a piros, ez biztos azt jelenti, hogy rohadt gyorsan mész, felejtsd be. Az egyébként van a 22-ig, még ott is korrekt. És otthon a határvonal mentén én a határvonalra rárakok egy árvényest. Én bent fejlesztő üzemmódban. És utána ide rá importálok és már használok is. Tehát lehet így is dolgozni.